Üdvözlök mindenkit a Gaming Community-n, és eljöttünk egy újabb videóval, és itt van velem. Hello, mit csinálsz? Itt van velem Arlen. Ciao bella! Jó, már kezd fájni a szám, elég. Nekem is, csak nekem nem a szám. Na. Szerinted viccben mondtam? Nem. Fogam így szétcseszi. Hát mondjuk. Jó, nekem van fogam még. Na, és akkor ez a Megamely... Ez a Megamely Shin Tycoon 2 player, vagy mi ez? Nem biztos. Mondod, hogy nem nézem a nevét. Ja. Na hát most itt droppereket kell venni. Annyit olvastam, hogy a 2 player, ezt nem mikor nyerik. Túrjad a havat! Build frame. Geci, nem látom ennek a szarnak az ára. Szabad káromkodni, vagy az én családbarát? Hát... Most már lényegtelen. Jó, majd kivágod, de... Nem, majd beállítom azt... Nem, azt mondom, majd bejelölöm azt, hogy nem gyerekeknek készült tartalom. Ilyen egyszerű. Hát nem tudom, de ez tényleg kéne. Ez jó szar. Ha most... Majd már házat építem, nem hogy csak a droppereket veszem. De hát keresztbe fogszolok megszólalt, hogy gyerekek, Raymond a legjobb barát. Te hol vásárolod? Ilyen csak te bírod. Jó. Nem mondod, hogy nekem kell körbeérni. Ott nagyon túl. Na. In solution. Kicsit hiányos a fal, de azt gondolom elnézzük. Ja nem, mégsem. Csak elszámolták. Nézd, hogy itt a barna keret nem ér ki ideig a sarkáig. Fox. Pucit pontatlan. Nem. Mennyire innen kell megvegyek fel? Ki is vittük a játékot, mi a fa? Hát gyorsan. De hogy főfelé kell haladjunk. Bro, egy helyen van vagy 8 darab ilyen pont. Nálam is így van. És ez a kék, ezt neked kell megvenni? A kék az enyém, igen. Itt egy kék. Jó, hát még itt a másik kéket teszek. Jó, de ez én lépcsőben van egy kék. Garázs. Ja, még lent. Amúgy az én falam sokkal jobb, mint ilyet. Ugyanúgy néz ki. Dehogy? Nézd már az enyémet. Hát de... Ennyi. Körbeértünk akkor. $400 mit kezdek? Hát majd ha én vásárolok. Így. Megvettem. Na, first floor. Mi az? 400, akkor. Amely közelebb van. Kezdjük ezzel. Majd csak rendben vezettem a dolgokat, nem Na. veszek meg. Frame. Nincsen rá pénzem szerintem. Tehát még Igen, biztos. összevágunk egy nagyon passzak házat még itt a végén. Az lesz, nem? Az a lényeg a játék. Ja. Hát ez ilyen Mansi Tycoon, vagy Mansi... Mansi Tycoon. Bro. És most mit veszek? Én is tudom. Vettem ilyet! Ja, ez eddig is itt volt. Ajtó! Engedj be! Engedj be! Engedj már be! Hát hogy kell kinyitni? Honnan tudja, hogy bejövök itt? Jó van. El van barrikádozva az ajtó elég csúnyán.
Van $1200 azért. Veszek ilyen Pet Reapert, fogalmam nincs mit akar. Mennyi? Ja, nincsen ezre, pont is költöttem el, szóval. Vettem valami kis állatot. Ott szokja le a faszomát, hogy... Reaper, mi a Ennyi! Vettem 2. TJ-ket. Nem. Őt nyomom le a torkodon. Igaz. Bro, amúgy én miért fogom a kezembe? Hát egyszer kell nyomni, és akkor használod úgy. Jé, kajak! Csak az enyém föld alatt van. Van Sword! Ja, 35 cash-el van, abban nem hiszem, hogy összefogom. Na, így már egész jó állunk. Amúgy, csak olyan kicsi ez a hely, az. Azt a építettek konyhát. Hotel key. Vettem kulcsot az egésznek. Mit? Egy cseszett nagy kulcsot. Kulcsot? Ja, Ezzel ki lehet nyitni az ajtót? biztos. Nem tudom. Fasz történet. Miket veszel? Falakat. Ja, akkor te vagy a falas ember. Na, hát most már közitten kinézni valahogy. Én is vettem egy kulcsot. Bonk. Bonk! Ja, de hogy kimenni? Hát hotel key, nem? Nyíj már ki! Nem úgy néz ki. Csak olyan, hogy megyünk ki? Hát, vagy a piros gomb? Ó, hát ez nagyon okos találmány. És akkor most. Hogy? Hogy? Itt a piros gomb. Igen? Azt kell megnyomni. Szűből. Hát simán megnyomod. Bro, meg kimegyek, vagy mi? Nem, kattintással. Hát jó, hát most mindent megnyomtam, és nem is hiszem. Nekem egérre kell megnyomni. Kurzorral kell. Nyisd ki nekem! Nyisd ki nekem! Tessék, annyi. De hagyd nyitva, hagyd nyitva. Jó, nyitva hagyom. Blue Roadster. Először vigyük ki a házat, és aztán megyünk el izébe, a bankba. Vettem minivent. Aztán fosszuk ki a bank. Mert hogy menjünk oda és köszönjük be az eladóknak. Ja, jó van. Akkor aztán meg is beszéltük. Vettem Cybertruckot. Azt én vettem, te. Ja, Hogy is? ja, várj. Szokos trikó értelme volt. Basz meg, ezt mondta el, hogy vegyem meg. Hát erre volt igényed akkor. Mi? Meg van $1000. Ja, ezzel nem megyek kicsit, ugye? Drága az élet, drága. Mert hogy ki hogy van ma? Vettem egy kék kocsit, ami rászpolnalt a Cybertruckra. Megvettem egy Cybertruckot, ugye meg megvettem egy ilyen kocsit. Tehát, hogy Még itt van egy emelet. szokjál le az emelet. Ilyen Nekem nem tűnt fel. zöldek itt a falak. És nekem tényleg nem tűnt fel. Hát csak neked zöld, én nekem is zöld. Komoly. Vettem is influencot. Indulj már be! És vettem egy zuhanyzót, de minek? Álljak be alá. Ja, jó, hogy mindenki látja, hogy mit csinál szépen, szóval így elég privát így terület az zuhanyzó. Ennyi volt a pénze? Oh. Az jó helyen van. De szép ez. Remélem, hogy lesz tévében, hogyha nem, akkor fasság ezek a napja. Egyébként igaz.
Tróva party, az most tele van partikülel az egész. Valaki itt kijött ide rabolni minket. Be kell zárjam a... Ellopták az autót. De most nem bírok kimenni. Visszaszpónolom. Spónolod vissza. Ja. Visszaszpónolod. Akkor jó. És honnan tudod, hogy jöttek ki? Hallom az autójukat, ez a... Jó, nekem nem van némítva a játék, ne. Vettem ablakot is itten. És jó, én itt amúgy nézem semmit, hát hogy... Várjál. De jó az a kanapé. Hát, hogy odajössz, akkor mikor jön valaki szembe veled, akkor látod, hogy jön veled szembe. Kösz, az meg, hogy szarjak belem. De. Szuper. Kell valamit vegyek? Ja, van. Hát... Ő? Most már nincs. Az valami az inventoryban, amit nem bírok meg. Imádom. Honnan van annyi kulcsod? Egyszerre kéne, hogy így, vagy így. Mit kéne meg? Nem tudom. Menjünk el a bankba. Ja, menjünk a bankba. Benta. Megvettem az utolsó. Stop! Na, én ezzel megyek. Szállj be mellé, kis csövek. Már veszek autót, mint egy gyűjtöm. Plafon nem is jöttem. De bro, itt van nekem egy Porsche. Ja. Menjünk. De bírsz el? Ja, én benn vagyok. Ja. Kicsit durva. Még itt fennakad? Az baj. I'm stuck. Akkor az nem ért meg 3500-at, az biztos. Mehetünk vissza. Jó. Én újra ezzel megyek, nem tudom. Nem, most Cyberpunk. Legyen. Nem lehet sem menni! Csinálsz. Ez is fel. És én nem bírok hozzá. Fennakadtál az egy... Így csinálsz. Ékezni, bozd meg! Na, Blue Jeep. Tessék, megvan a hotel. Én bemegyek. Hotel. Ugratok egyet. Ne! Gatya, főborultam. Csak ugratni akartam. Hol a hotel? Van pisztolyom! Mentem a bankba. Ne, bezártak engem a izébe. A hotelbe. Ez az... Dominuson van. Itt a
Kijön. Már. Jaj. Beszartam. Ah! Na minden oké? Segítek? Jaj. What the fuck, kiszabundoltam. Hogy csinálsz? Figyelj, bebírod fumani. Ne. Felkerültem a tetőre. Mi? Nem vagyok a tetőn. Hogy csinálsz te ilyeneket? Nem tudom. De félek. Hol vagy? Hogy? Hát nem látlak a tetőn, csak azért mondom. Lövök egy piros kocsit. Mi van? Lejövök. Én oda faszba vagyok, én nem az a tetőn, én nem az aranyizének vagyok. Az bárti baj. Viszem az autód. Állj meg. Ne, mit csinálsz? Elütlek még a végén. Látod, hogy eltűntem? Igen. Ez én hackerség. Hol vagy? Hiszem, fordulok. Jövök. Aztán mindig ugyanerre a tetőre szokott felszfónolok. Itt vagyok. Hát így. Jó. Itt a hotel. Mire mentünk? Tehát, hogy akkor még mindig nem bírunk fejleszteni. Ez police, meg handgun. Ezzel nem tudom minek. Ez a videó csináljó ennyi lett volna. És nem szedtem kell, basszatok egy lájkot. És nyomjátok meg azt a feliratkozás gombot. Ja, és by the way, ha dislike-ot nyomtok, akkor buszik vagytok. Na, ezt dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok!